Ez itt az Attraktor, az extrém gépek és a hihetetlen konstrukciók műsora. A két műsorvezető, a felelőtlen és vakmerő Csaba, valamint a megfontolt és higgadt Dávid. Minden gombot megnyomnak, minden kart meghúznak. Ők a legjobbak, ha tönkre kell tenni valamit. Az Attraktor mai adásában a srácok megtanulják, hogyan kell vadászgépet vezetni. Ellátogatnak a Gripen összeszerelő üzemébe, és ha nem vigyáznak magukra, a műsor végén le is lövik őket. Nem szoktak vigyázni magukra. Amint az látszik, a Gripen egy kimondottan kicsi repülő, de ez nem baj, mert a régi harc az nem pankráció, és nem az nyer, aki a legnehezebb. Sőt, a kis súlyból egy csomó pozitív dolog is következik, például az, hogy a repülőgép nagyon gyors. Ez itt mellettünk a hangsebesség kétszeresére is képes, míg az F-18-as csak a hangsebesség 1,8-szorosával képes haladni. Az egyik legmodernebb és legdrágább vadászgép, az F-35-ös, meg csak a hangsebesség 1,6-szorosával, és ugye a kettő között ott van a Bugatti Veyron sebessége, a világ leggyorsabb autójáé. És ez a néhány száz km/órás különbség, ez egyáltalán nem mindegy. Ez konkrétan életeket tud menteni. Például, hogyha az emberek kilőnek egy rakétát, nagyon nem mindegy, hogy mennyire tud a végén felgyorsítani, mert a rakéta alapvetően sokkal gyorsabb, de szerencsére hamarabb is kifogy az üzemanyagból, így mint a mellékelt ábra mutatja, megúszhatja. De ez a gép nem csak nagyon gyors, hanem nagyon fordulékony is. Te még mindig rakéta vagy? Ja, nem csak követlek. Szóval nagyon fordulékony és mozgékony, ami meg pont a közelharcban jön jól. A kisméret további előnye, hogy a Gripen nagyon rövid szakaszon le és fel tud szállni. Ami azért volt érdekes a fejlesztés idején, mert akkor még javában dúlt a hidegháború, és Svédországban rengeteg olyan kis repteret, meg akár útszakaszt kijelöltek arra a szerepre, hogy ha háború lesz, akkor azokból lesz szükségrepülőtér, és hát ott elvárás volt, hogy egy nagyon kis távon fel is le tudjanak szállni a gépek. Hát főleg, hogy a határ túloldalán ugye 2400 ellenséges repülőgép volt a szovjet oldalon, úgyhogy paráztak rendesen. Éppen ezért aztán kitalálták, hogy mindenből futópályát kell csinálni. A kisméret sokadik előnye, hogy a Gripenen gyakorlatilag minden elérhető így fejmagasságban, mármint amit szerelni kell. Ezért, hogyha valami komolyabb helyzet van, mondjuk konkrétan háború, és a gép leszáll, mert teljesített valami missziót, akkor itt pikpak mindent meg lehet csinálni, 10 perc alatt újra lehet tölteni, rá lehet tenni az új fegyvereket, aztán mehet. Kacsaszájról nem beszéltünk. Ez itt a kacsaszáj. Ez itt a fejünk fölött, igen. Ez nagyon sokat segít a fordulékonyságban. És hogyha amikor a repülőgép megy előre, vagy főleg amikor oldalra, akkor ez össze-vissza mozog, nem a pilótának kell irányítani, hanem a számítógép tudja, hogy hogyan kell vezérelnie ahhoz, hogy a leghatékonyabban hajtsa végre a manővert a repülő. És fékezésnél, mármint amikor leszáll és fékezik gép, akkor ez konkrétan 90 fokba elfordul, és így is lassítja a repülőt. És ráfűzve az előző gondolatomra, amire már mint hogy a gyors irányváltoztatásra akkor van szükség, ugye, amikor kilövünk egy rakétát, amit általában innen szoktak, hát mondjuk Gripenre nem nagyon szokott lőni, de innen szokott elindulni a rakéta, ami jelenleg még egy ilyen MREM nevezetű technológia, ami úgy néz ki, hogy a rakéta miután elhagyja a repülőgépet, gyorsít, aztán utána abba adja a gyorsítást, és onnantól kezdve gyakorlatilag rázuhan a repülőgépre, ami azért gond, mert minden egyes iránymódosítás az lassítja a rakétát. De a Gripenhez már kifejlesztettek egy még újabb rakétát, a Meteort, ami képes lesz arra, hogy irányváltoztatás közben még egy kicsit toljon a hajtóművön, tehát folyamatosan gyors marad, és sokkal könnyebben semmisíti meg a gonosz ellenséget. Végső összeszerelő üzemben már ilyen egészen repülőgép forma-szerűen érkezik meg a Gripen. Egyébként ezt a tömböt szintén így gyártják Linköpingben, csak egy másik csarnokban. Aztán behozzák ide a többi alkatrésszel együtt, és elkezdik összeszerelni, és az az őrületes, hogy meg tudjuk mutatni itt a gépnek a hasát is. Dávid, meg tudnád tekerni? Kérlek szépen. Tehát, hogy Dávidnál van egy ilyen tekerő, és mint egy ökröt a nyárson körbe tudjuk pörgetni a Gripent, úgyhogy látjuk, hogy hogyan néz ki ez a test.
Ez a sárga vonal jelzi az összeszerelő üzemnek a kezdetét, és innen alig 70 méter van az üzem másik végéig. Ez a világ legkisebb vadászrepülőgép összeszerelő üzeme, ahol ilyen manufakturális körülmények között kedves bácsik szerelgetik össze a gépet, körülbelül 75 nap alatt, és egyszerre évente olyan 20 gépet tudnak elkészíteni. A munkát egyébként a szárnyal kezdik, ahol Dávid ücsörög. Igen, a szárny ennél az asztalnál készül, mármint hogy ez nem egy asztal, hanem ez már maga a szárny, csak rajta van ez a védőréteg. Szóval itt 3 ember dolgozik 21 napon keresztül, és kb. 400 alkatrészt kell a helyére tenniük, mindenféle vezetékeket, meg hidraulika alkatrészeket, és a látogatók kedvéért ilyen előzékenyen kihelyeztek ide egy táblát, amiről megtudhatjuk, hogy ez Svédországnak készül, ez az 5601-es számú gép. Ez itt a pilótafülke, szemmel láthatóan ez egy 2 üléses verzió, ugye, amit alapvetően oktatási feladatokra találtak ki, tehát ül benne egy oktató, meg egy tanulópilóta, de aztán rájöttek, hogy ez harci feladatokra is kiválóan alkalmas, mint a 2 üléses verzió, mert hogy egy nehéz helyzetet mégiscsak könnyebben old meg 2 ember, mint egy. Azt elmondták nekünk, hogy a gép innentől kezdve hátrafelé nagyjából ugyanúgy néz ki, független attól, hogy hány üléses verzió van alattunk, és ezek a lukak, amiket itt oldalt látunk, ezek az üzemanyagtartály részei, tehát hogy ide folyik be a kerozin, és kicsit hátrébb látunk egy barna csővezetéket is, na az az üzemanyag szintmérő. Ez nagyon-nagyon fontos akkor, amikor valaki elkezd rajoskodni a vadászrepülővel, hogy tudja, hogy visszaér még vagy sem. Így van. Az a rajoskodás méter. Miután az előző helyszínen berakják a futóműveket, a gépet már a saját lábán, vagyis kerekén tudják ide-oda tologatni. Ez azért is tudják megtenni, mert alig 1,5 tonna ilyenkor még a test, úgyhogy 3 munkás simán áttolja ide, ezeken a 14 szolos felnéken. Ha nem valami perecgumi, az még lehetne egy kicsit pimpelni a vadászrepülőn. És azt is elmondták, hogy a kerékben ABS van, tehát amikor mondjuk hirtelen fékezni kell, akkor nem fog megakadni a kerék, hogy ne veszítse el a tapadást. Ez itt fölöttünk ugye a szárny, amiben az érdekes, hogy kompozitanyagokból készült, ami azért jó, mert ez 6-szor könnyebb, mint az alumínium. És 75 nappal azután, hogy Dávid megforgatta a nyársan a gépet, nagyjából készen is van. Itt már benn van fölöttem a hajtómű, amit 3 ponton rögzítenek a vászhoz, és éppen ezért nagyon gyorsan ki is lehet kapni, hogyha valami probléma történik. És ha ki akarják kapni, akkor ezt ezzel a horgászbot-szerű izével csinálják. Sokkal nehezebb, mint egy horgászbot, de összesen 3 ilyen kell. Ezek darabonként 500 kilót bírnak. Ja, és pont egy tonna hajtómű. Hát de 3 van, az 1500. Na jó, csak hogy bőven elbírja, és ez azért nagyon jó, mert hogyha valami gond történik, akkor 1 óra alatt kikapják, beraknak egy másikat, aztán mehetnek is vele tovább. De gond az nagyon ritkán van ezzel a hajtóművel, mert ez a legmegbízhatóbb vadászrepülőgép hajtómű az egész piacon. Több mint 140 000 repülőórán van már túl, és eddig még nem történt meghibásodás, ami egyedülálló a világon. Annak ellenére, hogy nagyon-nagyon erős, körülbelül 40 000 lóerős, miközben 7500 kg-os az egész gép, ami azt jelenti, hogy egy lóerőre 0,2 kg cipelt súly jut, és ez 10-szer jobb, mint a Bugatti Veyron aránya, ahol kb. 2 kilót kell cipelni egy lóerőnek. Ez gyorsabb is annál. Ő itt Zakariás Zoltán főhadnagy, aki legalább annyira oda van a gépért, mint a srácok. De még vezetheti is, hiszen pilóta. És már 80 óránál is többet töltött a Gripennel a levegőben. Hát egy szóval megfogalmazva jó repülni, egy nagyon modern repülőgép, mint azt azért láthatjátok, meg olvashattátok sok helyen, nagyon mozgékony és könnyű vele repülni, ezt azért mondhatom, a számítógépes rendszerek nagyon megkönnyítik a pilóta munkáját, tehát nem igazán a repülésre kell koncentrálni egy feladat közben akár, hanem mondjuk a különböző rendszerek, radar vagy akármilyen elektronikai hadviselési rendszerek kezelésére, tehát egy elég pilóta felhasználóbarát repülőgép. Hát utána égetőt ugye a földön is bekapcsoljuk, úgy érzi az ember, mintha hátba vágnák, plusz erő van a repülőgépben, neki áll hihetetlenül gyorsulni, tehát egy átlagember számára azt mondani, hogy hihetetlenül neki áll a gép gyorsulni. Ezen a helyen heteken át tesztelik a gépet. Ez a nagy sárga doboz például a fegyverrendszerek tesztelésére való. Ez ugye itt egy felfüggesztési pont, itt éles helyzetben ugye valamilyen rakéta fog lógni, ez a legvalószínűbb lehetőség. A szárnyon van 3 ilyen felfüggesztési pont, a másikon is természetesen, és itt még a test alatt 3, amivel az egyik helyet a géppuska foglalja el. Itt az elemeknek az ellenőrzése folyik. Nem azért van akkumulátor a Gripenben, mert ez egy ilyen nagyon környezetkímélő hibrid jármű, hanem azért, mert hogyha bármi baj történne, és tönkre menne a hajtómű, akkor még mindig szükség lenne arra, hogy a hidraulikus elemeket tudjuk mozgatni, és erről az akkumulátorról még 10 percig lehet üzemeltetni a gépet, ami elég lehet arra, hogy valahova le tudjuk tenni valamilyen biztonságos körülmények között, bár a vadászgépek azért
azért nem arról híresek, hogy akárhova képesek lennének leszállni. Ha mégis nagy baj történne, akkor ott látható a fekete doboz a függőleges vezérsíkon, ami ugye narancssárga, sosem fekete éppen azért, hogy könnyű legyen megtalálni, hogyha valami történt volna. És a pilóta tud katapultálni is, hogyha bármi történne, de a katapultülést azt nem itt rakják bele, hanem már a hangárban. A srácok most anélkül próbálhatják ki, hogy milyen egy éles bevetés, hogy felszállás közben rögtön le is zuhannának. Beengedik őket egy szupertitkos Gripen szimulátorba, ahol előttük csak hivatalos pilóták jártak. Ó, hát tőlem jobbra van. Igen, jobbra vagyok tőled, köszönöm, ezek szerint te balra vagy. El tudnám csípni, most el tudnám csípni. Dehogy tudsz. Dehogy nem. Honnan támadsz te ki? Itt van fölöttünk. Azt csináljuk, hogy egy ilyen teljes fordulót leírunk, és így ráfordulunk Dávidra, aki ott van előttünk, ha minden igaz. Most pont egymásra megyünk szembe. Ott húzott el. Egyébként a Gripennek ez a egyik legnagyobb előnye, hogy iszonyatosan fordulékony. El fog repülni felettünk Dávid. Gyanútlanul. És nagyon könnyedén vezethető, bár ezt a botkormányt rángatni iszonyatosan fárasztó. Majd gyorsítunk, és alulról beleszállunk. Megint itt van előttem valahol. Itt van fölöttünk valahol. 800 láb, Csaba meg van 200-on. Nem lehet ilyen alacsonyan. Mi a franc történik? Vagy mi a franc történik? Az történik, hogy lőlek. Oké, lerázom. Lelőttem a Dávidot! Nem mondod! Lelőttelek! Istenem, milyen béna vagy! Na, húzzunk el Kecskemétre és nézzük meg, hogy mit tud a valóságban ez a gép. Hamarosan. A reklám után a srácok beülnek egy igazi Gripenbe. Aztán egy lomha csapatszállítóval próbálnak emberkedni a rakétákkal felszerelt vadászgépek előtt. Kár, hogy nem volt alkalmam elmondani, hogy szeretem őket. A srácok már megnézték, hogyan készítik a Gripen vadászgépeket Svédországban, aztán kipróbálták magukat a szimulátorban is, ahol Csaba váratlanul lelőtte Dávidot. Nem mondod! Most kipróbálhatják a vadászpilóták speciális ruháját, ami nagynyomású levegő segítségével pumpálja vissza a vért az agyba, amikor a vér a nagy G hatások miatt menekülőre fog rá. Na és itt van ez a csizma. Azt tudod-e, hogy mi ez itt hátul rajta? Sarkantyú, nem tudom. Nem, ez arra való, hogy amikor beszállsz a gépbe, igen? Akkor már rajtad van a csizma, és egyből be is kötöd az üléshez, hogyha katapulttal kilőnek, mert hogy a kezedet, a lábadat mindent bekötsz, hogyha a katapulttal kilőnek, akkor ne kezdjél hadonászni, mert hogy leszakítaná a karodat, mondjuk a gép egy kilógó kijelzője, nem is tudom. Szóval, hogy minden egy helyben legyen. Akkor befeszít a katapultülés, és... Az a helyzet, hogy igazából minden, ami ebben a ruhában van, a nadrágban meg a kabátban, ez mind arra való, mármint ilyen kiegészítők, hogyha az ember katapultálna, igen, akkor utána legyen mivel túlélnie még addig, amíg értelemnek. Ja, hogy akkor ez a kés se azért van benne a nadrágban, hogy a fenti sasokkal esetleg, hogyha nem, valami nézeteltéréset támadna, akkor... Akkor ez arra nem alkalmas, arra viszont igen, hogy zsákmányt ejts, hogyha túl kell élned, vagy dárdát kell faragnod, vagy ilyesmi. Figyelj, van egy dolog, amit nem szabad megrántani, ezt a sárga-fekete kallantyút, vagy fogót, mert ez felfújja itt a mentőmelényt a nyakam körül. Miután a srácok felvették a Gripen ruha fenéknél szellős verzióját, rákötik magukat egy nagynyomású levegőt pumpáló gépre, hogy kipróbálják, milyen az, amikor elkezd működni a berendezés. Mi van, nem tudsz bekötni magadnak egy sisakot? Ez most rossz neked? Micsoda? Jó, hogy nem szabad még lélegezni. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 másodpercig. Levegő! Vége lesz ennek egyszer? Mondd el, hogy mi történik. Hogyan állítod le? Mi van? Micsoda? Kisasszony.
kellemetlen. 9G a maximum, a pilótának ki kell bírnia a repülőgépbe, de a repülőgép az akár bírna többet is. Ilyenkor a vér megpróbál az ember fejéből lefele áramlani ugye az altájékra és a lábunkba, és ezért viseljük a G-ruhát, hogy ez megóvja azt, hogy a pilóta elájuljon, tehát a felső testében, a fejében, az agyában, hogy megmaradjon a vér. Hogyha pozitív túlterhelést hozunk, akár 4-5G-t, de néha ugye a 9G is előfordul, akkor a te testsúlyod az meg 9-szereződik, vagy 4-szereződik, 5-szereződik, és mindeközben általában légiarc közben még a fejedet is forgatott, tehát a nyakadat, rajta van a sisak, annak is van egy kis súlya, illetve ugye maga az ember fejének a súlya, az is 4-szerese, 5-szöröse, vagy akár többszöröse is lehet, és azért az anyagi csigolyákra, a hátra ártalmas hatással van. Jó, van, rendben van. Na most. Aha. Na, milyen érzés? Most, szépen meg, mint a lufi, vagy egy focilabda. Elengedted a gombot. Szögyen engedtem, hogy nekem bőven. Elrontottad a tesztet. Szögyen engedtem. Úgy. Elrontottad a tesztet. Nem fejezted be. Akinek van gyereke, az tudja, hogy milyen az, amikor valaki elkezd ugrálni a lábán. Most olyan, mintha 700 gyerek kezdett volna elugrálni mindenhonnan. Ez szörnyű volt. Borzasztó. Tehát egyszerre kell figyelned, hogy ne vegyél levegőt, és közben bántanak. Tehát, hogy nem. Ez csak. Figyelj, kinyitom. Dehogy nyitod. Dehogy nem. El fogod rontani ezt is. Oké. Elég. Kattan. Na, milyen vagyok, ki tudom nyitni. Becsukom a repülőnket. Na ez lesz így nagyon komoly. Figyelj! Nagyon meleg lett. Nagyon meleg másodperc alatt. Meggyulladok. Mozzártam be, szóltak lentről, hogy még egy kattintás kell. Hú, de meleg van. Iszonyatosan meleg lett. Viszont ez így most még sokkal jobb. Azon gondolkozom, hogy látok mindent, mert hogy nagyon jó a kilátás, ugye üveg a fülke, az F-16-osnál még sokkal durvább, mert akár hátrafele is el lehet látni. De így is látok hátrafelé a középső tükörben a te kopasz fejedet. De én is a saját kopasz fejemet látom. Látom a homlokodon, hogy hunyorítasz. Ki szeretnénk menni? Kicsit meleg van. Bármennyit. Nem akarnak kiengedni minket, hallod? Na most mit csináljuk? Komolyan felmutatták meg, hogy hogyan jussunk ki. Nagyon jó ezért pilóta humor. Jaj, de jó. Megvertünk. Hát a szimulátorban és a gépben szerzett tapasztalatok alapján sajnos azt mondták, hogy alkalmatlanok vagyunk arra, hogy elvigyünk egyedül egy grippent. A kétverziós, kétüléses gép meg nem fog felszállni, hogy hátulra beülhessünk hülyén. Igen. De most jön egy gyakorlat, amikor is ezt az Antonovot fogják elfogni a grippenek, úgyhogy erre most mi felosonunk, Igen. és megnézzük közelről az akciót. És megpróbáljuk felvenni ezt a hevedert is magunkra valamilyen módon, mert hogy úgy tudjuk, hogy erre szükség lehet egy ilyen gépnél. Én nem tudom felvenni. Nem lát minket senki? Egy lélek se sehol, úgyhogy menjél. Gyorsan. Csak csöndben, mielőtt észrevesznek. Valójában szignifikánsan nagyobb esélyünk van arra, hogy a grippeneknek most tényleg meg kell avatkozniuk, mint egyébként, mert az utolsó 3 riasztást, amikor kapták, akkor szintén éppen gyakorlatoztak. Szóval a légtérsértők alkalmazkodnak a grippenek gyakorlatozási rendjéhez, ami nagyon jó fejség tőlük. Nem? Vagy valami? Mert ez így unalmas. Megvan! Nem áll! Nem áll!
A protokoll szerint, ha behatol egy gép a légtérbe, a madridi NATO központban adnak utasítást a Grippeneknek a felszállásra. De az akciót már a magyarországi sziklaközpontból irányítják. A pilóta először a vészhelyzeti csatornán próbál kapcsolatot teremteni az eltévedt géppel. Aztán kézjelekkel igyekszik jobb belátásra téríteni. Ha erre sem reagál, megmutatja a rakétáit, ami többnyire elég. Elég hatásos ebben a magasságban. Gyanús kisgépeket ilyenkor akár a földre is kényszerítenek. A nagyobbak azonosítás után folytathatják az útjukat. Normál körülmények között a Gripen akciói ilyen békésen érnek véget. Mint a közelmúltban, amikor betévedt a magyar légtérbe egy A380-as, a világ legnagyobb repülőgépe kikapcsolt rádióval, felszálltak a gépek és simán kikísérték a magyar légtérből. Igen, Magyarországon tulajdonképpen a második világháború óta nem történt olyan, hogy egy vadászgépnek éles helyzetben el kellett volna sütni a fegyvereit. És ez azért Európa nagy részére igaz. Igen, az igazi idiótának kell lenned, hogy egy Gripen tüzet nyisson. Hát, a srácok pont ilyen idióták. A helyzet az Antonovon komolyabbra fordult. Mi a franc volt ez? És ki van ilyenkor bent? Na, meg gyere, nézzük meg! Várjál már! De nincs itt a világon senki! Most mi a felé fogunk csinálni? Tudom én, vagyok én pilóta. És ott egy Gripen. Figyelj, menjünk innen, ezek lőnek ránk! Futás! Számít! Az ejtőernyő! Nem? Hagyjuk. Jó, hagyjuk. Szóval, a mai adásunk tanulsága az, hogy... Ne húzuljatok Grippennel. A srácokat lelőtték, a küldetés teljesítve. Jövő héten egy újabb extrém gépet próbálnak ki a világ valamelyik pontján.